zökkenőmentesen elkezdeni, de amíg betöltődik, addig elmondom, hogy én Katona Zsuzsa vagyok a deepindata.com-tól. Még nem ügyvezető, de hamarosan az. Tekintve, hogy jelenleg egyéni vállalkozóként dolgozom. A webfejlesztés támogatási analitikával címmel fogok nektek előadást tartani. Én egyébként analitikai tanácsadóként dolgozom, korábban keresőmarketinggel, keresőoptimalizálással foglalkoztam, és most már analitikára specializálódtam, és mindenféle tanácsadást végzek az ügyfelek számára. Az első kérdésem, hogy ki az, aki fejlesztő? Nagy többség, jó, tehát akkor azért viszonylag témában maradunk, vagy szóval lesz, akit érdekel, amiről beszélni fogok. Nincs bekapcsolva. Jó, csak ez szeretném, ha működne. Bekapcsoltam. Az előtt működött. Az előtt működött, én ezt már egyszer kipróbáltam. És most nem minden. Itt vannak ilyen gombok, és ezeket tudom nyomogatni. Na, egy kis technikai nehézség, ezért hagyták rám az első előadást, hogy majd én itt elnyekegek az elején, és akkor mindenki aklimatizálódik. Erről nem akarok nagyon részletesen beszélni, de szeretem minden egyes alkalommal elhozni ezt a diát, ugyanis alapvetően, hogyha mérünk, akkor azt észre kell csinálni, és stratégiát kell felépíteni, amit egy ilyen 7 lépéses témában szoktam felvázolni. Itt, amiről szó lesz, ez az implementáció egyrészt, másrészt meg a hozzáférés és elemzés része, ami a fejlesztők számára érdekes lehet. Legelőször is ugye Google Analytics-ről fogok beszélni, ki használ Google Analytics-et. Ki az, aki a munkájához használ Google Analytics-et? Nem senki. A Google Analytics ugye azért nagyon jó, mert jelenleg háromféle kóddal dolgozhatunk. Dolgozhatunk a hagyományos Google Analytics kóddal, dolgozhatunk a Universal Analytics kóddal, és dolgozhatunk a Tag Manager-es kóddal, úgyhogy bőven van választási lehetőség. Nem egyszerű kérdéskör. Itt hoztam, itt fogjátok megtalálni ezen a két linken, lehet nagyon szép dokumentációja van egyébként a kódbővítésnek, de nem is ez a lényeg. Hanem milyen olyan eszközök vannak a Google Analytics-en belül, amit használhatunk arra, hogy a webfejlesztésben segítségünkre legyen és támogassa a munkánkat. Az első dolog, amiről beszélni szeretnék, az az eseménykövetés. Ez rendkívül sok mindenre lehet használni. Egy időben azt kellett mondani, hogy minden, ami kattintható, ez már nem igaz, nagyjából bármit lehet eseménykövetéssel mérni, amit szeretnénk. 404-es oldalakat, JavaScript hibákat, gombokat, dokumentumletöltést, űrlapokat, dobozoknak a használatát és egyebeket. Itt ez úgy néz ki, hogy ennek az eseménynek van kategóriája, művelete, címkéje, értéke és interakciója. Nem akarok nagyon mélyen belemenni, viszonylag értelemszerűek ezek a dolgok, és ez kód szinten, nem tudom mennyire olvasható, szerintem elég jól olvasható. A felső a hagyományos Google Analytics kód, az alsó pedig a Universal Analytics kód. Szép sorban megadjunk, hogy a kategóriáját, az action-t, a címkét, néha nem fogom tudni magyarul, az értéket, az érték és az interakció, illetve a címke az nem kötelező, ugye? És látunk egy példakódot is. Ez most csak így nagyon gyorsan, hogy egyáltalán hogyan használjuk, és innentől kezdve ugye hogyan fognak ezek az események bekerülni, milyen néven és egyebek, hogy mire jó ez. Jó például arra, hogy mérjük, hogy scrolloznak-e az oldalon. Ugye eljutnak-e a felhasználók bizonyos részeig az oldalnak, és értelemszerűen ne tegyem az oldal aljára olyan dolgokat, ami, hogyha csak a felhasználók, mit tudom én, 1/3 jut el. Itt látunk egy szép számot, ez nem teljesen pontos, mert nem pont ezt a jelentést kell nézni, mert ez az események számához mérten mutatja a százalékot, de ebben az esetben nagyjából azonos azzal a megjelenő oldal megtekintésekhez kell nézni, de itt látjuk, hogy az oldal legalját ez nagyjából a 20% éri el. Egyébként jellemzően a kezelésünkben álló oldalakon igaz az, hogy az oldal legalját csak a felhasználók 1/3 éri el,
tehát nem érdemes az oldal aljára nagyon fontos dolgokat tenni. A scrollozáshoz van külön elkészített script, mind a Google Analytics-hez, mind a Universal Analytics-hez, mind a Tag Manager-hez. Ezeknek a linkjeit elhoztam, és ezt szépen ennyire lehet szabni. És ez az egyik hasznos dolog. A másik hasznos dolog az űrlapoknak a követése. Ugye nagyon sokszor probléma az, hogy látjuk, hogy mondjuk valamelyik űrlapnál hiba van, de nem tudjuk, hogy hol van. Ez a script, aminek szintén elhoztam a linkjeit, azt mutatja meg nekünk, hogy melyikeket töltötték ki, és melyikeket ugrották át. Ugye, hogyha nagyon magas az átugrás szám, itt látszik, hogy nem túl sok, és hogyha megnéznénk, hogy milyen mezőket ugrottak át, látszódna, hogy nem kötelező mezőket ugrottak át, akkor ugye problémát jelent, hogy valamit nem szeretnek kitölteni, és hogy mondjuk elakadnak-e valahol. Volt olyan ügyfél, akinél kiderült, hogy egy böngészőben nem működött az adott űrlap, kitöltötték, végigjutottak rajta, de az elküldés nem történt meg, és akkor értelemszerűen nem jöttek a konverziók, és miért nem jönnek a konverziók. Aztán lehet követni script hibákat. Itt szintén csak a Google Analytics-es kódját hoztam el, látszik, hogy nagyjából mit kell megadni, és az hogyan fog látszódni. Ugye látszik, hogy melyik oldalon történt, és milyen hiba történt. Ez ugye segít abban, hogy lássuk, hogyha valahol megsűrűsödnek a hibák, hogy mi a probléma, és földerítsük. Aztán 404-es hiba oldalakat is tudjuk követni, ugye, hogyha nagyon fölsűrűsödnek, mert ugye egy-kettő van, az még előfordul, de ugye nagyon fölsűrűsödnek, az hibát jelezhet. Itt átirányítással problémák vannak, ugye főleg redesign, meg egyéb alkalmakkor szokott lenni, hogy elsűrűsödnek a 404-es oldalak. Ez egyrészt Webmaster Tools-ban is követhető, hogy milyen 404-es oldalaink vannak, de Google Analytics-ben is tudjuk. Ez itt már nem eseménykövetés egyébként, hanem a 404-es oldalunkhoz kell egy virtuális URL-t hozzáadni, egy virtuál URL-t, és akkor szépen látjuk, hogy hol mi okozta a problémát, honnan érkeztük erre a 404-es oldalra, és aztán egyáltalán csináltuk-e valamit. Ezeken azért rohantam most így át, mert ezek a kevésbé érdekes dolgok, de fontosak, meg hasznosak. Ami már érdekesebb, az az oldalbetöltési sebesség, ami ugye nagyon egyre fontosabb kérdés SEO-ban is és más helyeken is, ugye nem szeretik a felhasználók, ha túl sokáig töltődik be egy oldal. Itt hoztam egy példát, értelemszerűen az oldalneveket kitakartam, mert azok nem azonosítható lett volna belőle az oldal, de ugye nagyon szépen látszik, hogy a webhely átlaghoz, ami 1,85 másodperc, ahhoz képest az oldalak hogyan teljesítenek, és látszik, hogy vannak magas, meg vannak alacsony értékek, és értelemszerűen, ahol nagyon magasak az értékek, érdemes megnézni, hogy mi okozza a problémát. Mondjuk például a fő oldalon van egy slider, ami értelemszerűen lassítja a dolgokat, de hogyha mondjuk van egy olyan landing page-en, vagy érkezési, vagy bármilyen oldalon, ami fontos a konverzió szempontjából, hogy vásároljanak, vagy bármilyen egyéb dolgot megtegyenek, és ott magas az oldalbetöltési sebesség, érdekes elgondolkozni. Aztán ugye, hogyha tovább lépünk, itt látszik, hogy ebben van valamilyen mutató. Ugye az előbb az intézőfülön voltunk, ha ezt az eloszlásra átmegyünk, akkor egyrészt itt látszik, hogy többféle időt is megtekinthetünk, nem csak a teljes betöltési időt, hanem az átirányítási időt, domainkeresési időt és szerverkapcsolódási időt, és többit mindent is meg lehet nézni, és látjuk, hogy hogyan oszlanak el százalékban. Ennek az oldalnak egyébként nem rossz az oldalbetöltési sebessége, hogyha ilyen 2-3 fölötti számokat látunk, akkor sürgősen el kell kezdeni gondolkodni, hogy valamit csinálni kell az oldallal, mert ez így nagyon sok lesz. Fontos tudni, hogy alapesetben 1% mintát vesz a Google Analytics, ezt értelemszerűen időnként szükséges lehet megemelni kis látogatottságú oldalakon, ez kevés, nem ad elég adatot, és ezzel a set speed sample rate-tel tudjuk megnövelni azt, hogy hány százalékát nézze
a mintát. Aztán, ami nagyon jó, hogy tudunk csinálni dashboardokat, van egy úgynevezett Google Solution Gallery nevezetű hely, ahol nem is kell nekünk összeállítani, hanem onnan letölthető ez a dashboard is, amit látunk, és akkor nem kell mindig belemászogatni a Google Analytics oldalletöltési jelentéseiben, hanem itt egy helyen látjuk a dolgokat, és hogyha valahol problémát észlelünk, akkor lehet megnézni mélyebben. És amiről nem hoztam képet, de látszik, hogy ez a sebességgel menüpont, az a sebességgel kapcsolatos javaslatok, ez a site speed, ki ismeri a site speedet, ez nagyon kevés. A site speed az a Google-nek egy eszköze arra, ami segít megmondani, hogy hogyan lehet javítani az oldalbetöltési sebességet, hol vannak. Mit? Page speed? Page speed? Így ismerős? Így sem. De mindegy. Teljesen lényegtelen. A Google-nek az eszköze arra, hogy megnézzük az oldalbetöltése milyen értéket ér el. Ugye 100 pont a teljesen jó, és a 0 pont teljesen rossz. Ott el lehet gondolkozni, és ott ugye mindjárt kapunk javaslatokat is, és ezt most már integrálták a Google Analytics-be, tehát itt láthatjuk mindjárt innen kattintva a javaslatait. Aztán jön a egyik kedvenc témám, a böngészők. Ez az egyik első dolog, amivel kezdeni szoktuk, mert nagyon sokszor jön ki az, hogy valamelyik böngészőben van probléma, ugye nem túl kompatibilisek egymással. Itt most ugye az látszik, nem tudom mennyire látszik, az a két piros, az az Android browser és a Safari. Na most a Safari-ról, ha megnézem, akkor látom, hogy annak a 77%-a iOS, tehát valamilyen mobilkészülék, és utána itt hoztam mindjárt azt is példának, a számítógép táblai mobilforgalom, mindjárt kijön, hogy mobilon nem működik megfelelően az oldal, nem jönnek a rendelések. Ez egyébként az adott példában is, mert probléma dolgoznak már a mobil megoldáson, de itt tudjuk ellenőrizni, hogy a mobil oldalunk működik-e, és hogy kell kezdenie nézelődni. Értelemszerűen, hogyha itt valamelyik böngésző erősen eltér konverziós arányban a többitől, negatívan, akkor meg kell nézni, hogy ott valami nem úgy működik, ahogy szeretnénk, és hogy az mi lehet. Értelemszerűen a böngészőben, hogyha belekattintok, akkor a böngésző verziókat is megmutatja. Tehát például kiderülhet az, hogy adott, itt érdemes akkor is belenézni, hogyha jó az arány, mert lehet, hogy egy konkrét verzióval is vannak gondok. Értelemszerűen, hogyha Explorer 6-tal vannak gondok, az ember nem kezd el vele foglalkozni, de volt olyan, ahol az jött ki, hogy mondjuk a 9-10-zel is voltak gondok, ott azért érdemes volt már elgondolkozni azon, hogy nézzük meg, hogy mi a gond, és javítsuk. És aztán a másik képernyőfelbontások. Erre én szoktam csinálni, és itt lent van a link, majd hogyha megnézitek a prezit, elérhető lesz online, ha ezt lekattintjátok, hozzá lehet adni Google Analytics-hez. Ez létrehoz két egyéni szegmenst, az egyben a 800 alatti képernyőfelbontások, a másikban a 800 feletti képernyőfelbontások vannak. Ez a kritikus határ egyébként nagyjából ez a 800 pixel. A saját tapasztalatom az, hogy a felhasználó kétharmada még mindig 800 pixel alatt van, ami nem ugye a magasságot jelent, ami valójában ilyen 5-600 pixel hasznos területet jelent, és nagyon sokszor van az, mindig nálam ez szokott az első lenni, hogy megnézzük, nem látszik az első képernyőn semmilyen hasznos, vagy nem látszik, hogy lehet görgetni, sokszor az sem látszik, hogyha lekattintottam egy menüpontot, akkor bármi megváltozott, és itt látszik a konverziós arányokon is, hogy a 800 alatti felbontások nem teljesítenek olyan jól. Ez részben azért van, mert ugye a mobilos felbontások nagy része az a 800 alattiban van, ugye a mobilon nem működik, tehát értelemszerűen húzza lefelé. Majd, hogyha a mobil megjavul, akkor lehet, hogy itt az arányok már máshogy fognak kinézni, de itt nagyjából lehet egyébként máshogy is borzolni, reguláris kifejezésekkel van megcsinálva, a speciális szegmens, tehát át lehet állítani 800-ról 1050-re, 1002-re, akármennyire, amennyire szeretne az ember, de ez a 800 alatt szokott kritikus lenni. És én azt hiszem, hogy teljesen jól eldaráltam ezt az egészet, nem annyi érdelemben, hogy nem működik, hogy én vagyok az első, és az a kérdésem, hogy van-e kérdésetek?